Now the victory is Germany, 100-meter breaststroke men. Dr. Kamuti Jenő, a Nemzetközi Fair Trade Bizottság elnöke, valamint Norik Rüchten, az Európai Úszó Szövetség elnöke, Fair Trade díjat ad át Per Rune Eknesnek, a Norvég Úszó Szövetség elnökének, abból az alkalomból, hogy a csapat a tragikus hirtelenséggel elhunyt Alexander Dalaujan emléke előtt tisztelegben, teljes létszámmal, szívvel lélekkel küzdít az Európa Bajnokságon Debrecenben. Ladies and gentlemen, Dr. Kamuti Jenő, President of the International Fair Play Committee in the company of Norik Rüchten, President of LEN, will present the International Fair Play Award to Mr. Per Rune Eknes. He is President of the Norwegian Swimming Federation. The entire national team is present and competing with their hearts and souls to honor the memory of their teammate and friend, Alexander Dalaujan, who passed away tragically too soon. A díjakat a 100 méteres férfi mellúszásban, amely Dalaujan felség területének számított, a Nemzetközi Úszószövetség főtitkára. Now the medals will be presented by the Filipina Honorary Secretary Paolo Battelli. Valamint Molnár Zoltán, a Magyar Olimpiai Bizottság főtitkára adja majd át. And Mr. Molnár Zoltán, General Secretary of the Hungarian Olympic Committee. A 2012-es Úszó Európa Bajnokságon, a 100 méteres férfi mellúszásban harmadik helyezett és bronzérmes. Third, and the winner of the bronze medal in 1 minute 0.93 seconds, representing Italy, Mattia Pischi. Ukrajna képviseletében. Second, the winner of the silver medal in 1 minute 0.68 seconds, representing Ukraine, Valery Dimo. European champion 2012 and winner of the gold medal in 1 minute 0.55 seconds, representing Italy, Fabio Scozzoli. Hölgyeim és uraim, kérem álljanak fel az olasz himnusz tiszteletére.